Istenem, mit bűnmeltek a házunkból? Mindent szétszettek. Egy narancslét kérek szépen. Szép üres a mal. Ez indulok Ari mámonban. Ezőségem. Are you videotaping? She's like Macy, eh? Lays down to eat. You'll have a before and after. Let's try. Go. Live long, Boston. Always, Tim Harden. How many days till graduation, Jesse? Maybe you should ask that again. So, how many days till graduation, Jesse? Yeah, so I think it's about 3 weeks. Let's start over. Gonna start the editing process now. Graduation is, 19. It's the 19th today. I graduated April 5th. Really? A little less than 3 weeks, maybe 3 weeks ago. I'm just stoked. Sweet. And the day to do these couldn't be a better day. Couldn't be a better day for Why this. is that? Sunny, I'm in a great mood, and Mike's nowhere to be found. Huh. Yeah, God bless Mike. I know. We told him the grad video was today. I just like, But, it's like he walked off and started walking off somewhere. Yeah. I can't find him anywhere. Guess no one's really seen him today, eh? No, he ate breakfast, and then I guess maybe in all the excitement, he just decided to take the day off just at the end of the program. Yeah, he's been known for walking. He's done it once before. I'm sure he regrets it. Last time he was hanging out at the gospel mission. Yeah. But, I got a funny feeling though we'll find him soon. Yeah. Funny feeling about that. I guess his accordion was gone out of his dorm too, wasn't it? Was it? No, Yeah, what's, they couldn't find it anywhere. this guy's really blocking my view. Yeah, he's probably got it. What? What's my... Oh my gosh! No way. I am not surprised. I'm not even surprised. It's just amazing. I'm staring at you like I'm so bored right now. Sorry. I'll look a little more excited. Here we go. Oh boy. Yay, graduation going Grad. on. Oh, grad. What up? Yeah. Woo! Yeah. Jesus. Hallelujah. Ballin', ballin'.
Right in your face. I'm gonna sit down on your face and I'm gonna lick the wet part right there. Oh, leave it there. Batteries and SD cards and You won't broadcast this in Europe, right? I'm a most wanted in Hungary. You know, I don't want to get catch. Oh, right. Azt mondja, hogy keressük őket. Hát, ismét itt vagyunk. Szia, Nagyi! Bye. See ya. Csokolom! Toodaloo. Go. Go. És ez ezen az utcán van, ugye? sokat változok. Hát ha kis kegyed mondja, akkor biztos. Én nem tudom. Oh. Oh. Etiópiában meg éhezik mindenki. Érdekes. Oké. Hát értem én, persze. Tessék, nyugodtan, akkor itt megvárom önt. Megyek úszni. Ó Istenem, mit bűnmeltek a házunkon? Mindent szétszettek. A kerítéstől kezdve mindent. Ezt nem hiszem el. Megti marha! Komolyan ember, hát gyorsítsál már fel, hát 60-nal kell menni! A szentségedet már! Jól mondtál neki. Ja, hát az ilyen marhákkal így kell bánni, ez egyszerűen fölbosszant, hogy egyszerűen ilyen sok marha van ezeken az utcákon, és egyszerűen nem lehet közlekedni tőlük, mert elizélik az egész várost. Igen. Kapszik kutyák. Tényleg? Oh, imádom a kutyákat! Köszönöm, Józsa néni! Köszönöm. Bocsánat, lehet, hogy ezt nem lehet volna szabad. Semmi baj. Oké. For Jane at 2 o'clock, because she's got a whole ton of people at 1. At the wedding cafe, same thing. Okay. See you then. Bye. Bye. Osman Tayo. Menjünk körülnézni a boltban, és veszünk valamit Amerikának. Tényleg? Mit veszünk? Mit is veszünk? Egy narancslét kérek szépen. Köszönöm. Ó, köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Finom. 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 Ezt nem hiszem el.
Hi, you've reached 212-6000. Please leave a message. At the tone, please record your message. When you have finished your recording, you may hang up or press pound for more options. To leave a callback number that you can be reached at, press 1. Szia Marika, itt Misi. Hát csak szeretném még egyszer, nem tudom hányszor köszönjem meg neked ezt a kedves családot. És képzeld, hogy kapok egy kutyát, egy picikét idősebb a kelleténél, de hát, hogy is mondjam, Józsa azt mondja, hogy egy nagyon kedves kis tünemény, úgyhogy remélhetőleg kijövök vele majd nagyon jól. És egyszerűen ez a család, ez egy fantasztikus. Komolyan egyszerűen. Csak hogy kár, hogy most tudod így a üzenetrögzítőbe hallod, mert szerettem volna így elmondani, tudod így, hogy te is halljad. Tehát ez van. Majd megpróbálok visszajönni, és akkor újra. Remélem megkapod az üzenetet, jó? Addig is. PH. Szia! Szép üres a mal. Gyere, Misikém. Jövök. Jó magas vagy. Ó, tudom, sajnos, hát kicsit megnőttem. Nagyszüleim szerettek jól etetni. Eres mit menni. Akkor menjünk arra. Keresnünk kell valamit a zongora játékhoz. 50%-os leárazás, szuper! Milyen szép kép. Ez induljak Ari Mámonban. Atya Isten! Ajjajjaj! Nézd, jemand feltámadott. Ez a macskám volt. Feltámadott a mélybe. Úristen, hát így azért nem akarok kinézni. Atya úristenem! Ezőségem. Hú! Dögös! Ez én vagyok. Hű! Ez igen! Az igen! Csinálta a férjem személynek vizsgálatot. Ez egy olyan szappan, ami ehető, vagyis legalábbis annak tűnik, de nincs sehetetlen. Jaj, Istenem, Jézusom! Gyönyörű! Nézd milyen dögösnek néznál ebben. A kosztümben, öltönben, várdan kell, ami Kennedy közül volt. Ja, hát várjunk. Nem tudom, hogy miért, de várjunk. Milyen jó volt ez a film? Tényleg nagyon jó volt, nekem is nagyon tetszett, főleg amikor ilyen érdekesen dumált benne a Igaza van, hölgyem. Hölgyem, magam se gondolhattam volna, hogy így lesz meg kis kegyed. Emlékszel, amikor Lati Mitch Zoltán utánoztad? Mit kapok cserébe? Felöltözhetni a nővérként. Hát jó. Nővérkedj, jöjjön be, és megmérje a vérnyomásomat! Jézusom, mi történt? Peti! Szia, Pisi vagyok. Alora vagyok. Örvendek. Örülök. Nem vagy valósi. Kamloops vagyok. Ó, értem, az egy szép hely. Milyen az időjárás ott? Elérkezik időjárás. Itt is sokszor az. Bocsánat, menet kell. Ja, persze, semmi baj, nagyon örültem. Akkor szia. Szia. Kedves lány. Csókolom.
Most beszéltünk a Stefániával, és azt mondta, hogy a 2 óra megfelelő lenne. Önnek is ez így jó? Nagyszerű, akkor ott találkozunk. Csókolom a kezét. Menjél már, tata! Öregem, de lassú. Szia Marika, itt vagyok. Szia, Misi. Te annyira fantasztikus. Jó hírt a kis kutyádról. Megkaptad az üzenetet? Szuper! Igen, én is nagyon boldog vagyok, csak hát nem egy kis kutya, hanem egy nagy kutya. És csak úgy tudja a kutya, hogy csak 3 lába van, tehát nem 4. Nem 4. Hát akkor szépen kell rá vigyázni. Ez Ja. nagyon jó. Oh. Olyan, mint a Willy bácsi majdnem. Csak Fili bácsinak, hogy láttam, nincsen egy lába se. Meg azt hittem, hogy a Vili bácsi tud jobban magyarul, de hát tévedtem. A szüleitől ott közel voltak Magyarországhoz, közel laktak. Azt nem? Ó, neked sem mesélte? Ja, így tegnap tudtam meg tőle, ja. Aha. Kicsi a világ. Hát tényleg kicsi, ja. Úgyhogy most van egy kis meglepünk neked. Nem tudom, hogy örülsz-e majd neki. Na, biztos fogok örülni. Szereted te a állatkákat, azt láttam. Mert van malacotok, van kutya. De van egy valami, amit biztos nagyon tetszeni fog. Hát lehet, neki tudja. Meglepetés lesz, de nagyon fogod szeretni ezt, erről biztosíthatlak. De mesélj inkább, apádék már fönn vannak a gépen? Már fönn vannak, azt hiszem reggel 9-kor indult a gép nekik, és ja, úton vannak. De jó nekik. Jó nekik bizony. Jó volt vele beszélni, tegnap beszélgettünk. Örülök, az jó. Atyaik, hogy itt mennyi a trafik állandóan, egyszerűen itt borzalmas. Apu fog beszélni Nagyival? Odaadtad Nagyinak a telefonszámát, vagy valami? Ja, biztos, hogy tartsák majd a kapcsolatot, mert tudod, a Nagyinak megváltozott a száma. Azt tudom, hogy elfelejtettem mondani neki. De te is fölhívhatod őt. A száma 268. Várjunk csak, ez a Nagyinak a száma? Igen. Jó, várjunk. 268. No, még nem is. Elnézést. Ja, csak nem régen váltott át mert tudod, most UPC-nél van. 268. Igen. 43. 68. 43, 68. Rendben van. Akkor majd átadom apunak, amikor... Oké. Ja, mert tudod, a UPC most olcsóbb Magyarországon. Nem már, mintha itt olcsóbbnak tűnne, de hát mit is mondjak. Remélem, hogy tartják majd jól a kapcsolatot, mert tudod, nagyon hálás nekik, tudod, amiért találtátok, tudod, ezt a Harcsák családot. Úgyhogy remélem, hogy nagyon tetszeni fog neked majd a meglepetés, amit majd mutatunk. Jó, Misi, hát akkor várom a meglepetést. És jó veled beszélgetni, most sietek, mert én is viszem a babit munkába. Persze. És akkor majd később beszélgetünk. Átjöhetünk hozzád? Nem lesz most egyelőre itthon senki, de majd kicsit később szóljatok vissza, jó? Nem lesztek a farmon? Tessék? A farmra nem mentek ma? Van apunak a farmja és a miénk, vagy egyiken leszek, vagy a másikon. Mindegy, oda vezetünk. Ott leszünk egy olyan óra, az úgy jó?
attól függ, mert a babit viszem ide-oda, és azt még nem tudom. Szerintem 1 óra, és még nem leszek ott. Inkább telefonáljatok egy kicsit később. Oké. Persze, semmi baj. Jó. Jó. Jó, Misi, szia. Szerbusz. Szia. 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 Is it okay? Well, if you need a plate, you can use that, but if you can just cut it up, that's fine too. Oh, sure, I can do that. What did you do, Mishi? Well, if you need a plate, you can use that, but if you can just cut it up, that's fine too. Oh, sure, I can do that. Oh, of course you can. So we'll just put the buns here. Okay. Have you seen Michael? And how about this here?
Jane. Yes, my dear. We're getting somewhere for you. You better come. Stop playing the piano. Just never mind about that. We'll just do this. I'm just gonna do this. This is how we do it. Shit. So people, do you really thought that Canada Mikey, Coast gonna have could lots you of go scenes? That was just the first episode, so you catch on us. Mikey, What? just go in the fridge there and see if you can find some dressing of some kind. I'm sure Jamie has dressing. Keressünk rá. Okay. Oh, I can have that. Probably yes. You can. So, And some of but this. you have to carve your chicken. So you're gonna have to put that down, and you can put that out. Yeah. Okay. Okay. Most már megy a mesterség. Nem annyira jó. Bosszankolás csak. Megy a mesterség. Nem annyira jó. Bosszankolás csak. Kibelezzük. Igen, az kinek tüde van. So just scrape it off. And now we flip it over. Hú, jól néz ki. Okay. Na. Oké. Okay. Judit néni! Vacsora! Milyen szépen találtunk. Ja. Judit néni! Vacsora! Judit! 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 Kész a vacsora! Is a bajura? Yogurt? Köszönjük, atyám, Juditnak és Józsa néninek, meg jó magamnak is, hogy ezt a kellemes kis vacsorát előkészítettük. Józsának kívánok a kis kezének áldást, Juditnak pedig legyen kellemes szép az estéje. Jó étvágyat mindenkinek, ámen. Hello! Fogad tőlem szeretettel. Ó, Misi, olyan édes vagy. Ó, mi van ebben? Madárka? Hát nem is döglött Nem csak mondom, hát nézd. Üdvözlöm, Tibi bácsi! Hello! Hello! Ki kell engedni. Ja. Ez bizony nézd. Valami marha rárakta így ezt a azért mindjárt. Oké, megvan. És írtál bele valamit? Persze. Szerintem van. Ja. Oké, akkor itt van. Something sweet. Nem. Mindent köszönök neked, és édesapádnak, és fogad tőlem szeretettel. Élvezd a citromot. Szeretünk,
Józsa, Vili bácsi és Misi. Ja. Hát, Misi, meg kell nézni ezt a kis citromot, és nagyon köszönöm, és nagyon szívesen minden, de nem kellett volna persze. Nézzük. Ez egy biztosan cukorka. Szart, vagy mit csinál? Az jó, mit csinálja? Nézd ide. Yes! Gyere, baba. Ez harap, vigyázz! Meg beszarik, hogy bocsi!